Az Unicon Zrt. 100% magyar magántulajdonban lévő ruhaipari vállalat. Európa jelentős divatcégeivel állunk kapcsolatban. Jelenleg luxus minőségű bútorhúzatot készítünk olasz megrendelésre. Az ügyintézés angol, olasz és magyar nyelven történik. Székhelyünk Békéscsabán található, hetente 3 kamion és 10 furgon fordul meg nálunk. A prémium minőségű alapanyag beérkezés után speciális logisztikai rendszerben van nyilvántartva, mely egyedi azonosítóval ellátva kerül a raktárba, majd onnan a digitális térbe. Minőségbiztosítási okokból minden egyes tekercs felhasználása egy bevizsgálási folyamattal kezdődik. 1998 óta integrált vállalatirányítási rendszer segíti munkánkat, termelési modullal és automata szabászati rendszerrel. A 6 darab Lectra System szabászgépnek köszönhetően magunkénak tudhatjuk Európa egyik legmodernebb szabászatát. A megrendelést követően a késztermék 5-7 napon belül elhagyja üzemünket. A rendszerben való működést a művezetők szakmai irányítása alapozza meg. A gyártás fontos, elengedhetetlen része a precíz munkavégzés és a személyes figyelem. A telephely hasznos munkaterülete 9000 négyzetméter. Jelenleg 206 főt foglalkoztatunk. A térségben elismert, stabil munkáltatónak számítunk. A folyamatosan változó gazdasági körülményekhez igazodva képesek vagyunk fejlődni és növekedni. Duális képzőhelyként gyakorlati helyet biztosítunk a női divatszabó szakirányon tanuló diákok számára. A 2019-es technikai fejlesztés lehetővé teszi, hogy a bútorokhoz szükséges párnák töltése is a helyszínen készüljön. Egyedülálló pontosság és gyorsaság jellemzi ezt a modern rendszert. A végső minőségellenőrzés kiemelt figyelemmel történik, kizárólag tökéletes termék kerülhet a készáru raktárba, majd onnan kiszállításra. A termék élettörténete az egyedi nyomkövetés által folyamatosan koordinálható és látható, akár csak az áru további útja egészen a megrendelőig. Partnerünk a B&B Itália. Sikeres együttműködésünk alapja a minőség és a rugalmasság. Luxus kategóriás termékeik a világ számos pontján megtalálhatóak.